Szia, Feromond. Én csak annyit. Ditex. Ja. Vagy Dead tanú. Games. Dead Games. Two, one. Krumpli burgonya. Four, three, two, Kiment az aura. Beware. Tanok. Átvettem. four, three, two, one. Beware. Ha nem egy fognak valamilyen, hogyha most éppen nincsen ez, akkor megy a másik. Most jól látom, hol Valaki menjen a harmadik lenni? Jöhet. Megyek. Menjen a harmadik. Most miért nem adod át Buzi? Four, Jaj, three, two, hozzáértem? Nem, amúgy is jó. Beware. Megjöttem. Ez a tori kombós. Következő Van egy lesz láb. az én zavó. 14. Lábat is van. Jövök. Érkezem. Nem adtam át. De most Rajta átadtam. van. Most rajtad van egy. Visszavetted. Most jó, így vagy. four, three, two, one. Beware. Nem tudom. Ez engedett tovább. Tizenhét. 18. Jó, de tex a következő. Four, three, two, Ne érje hasához. Beware. És jön egy crash, erre megy majd a trankú, hogyha kész van a crash. Vigyázz, ne érje hasához. Bondi. Bondi. DC. Ráncsátok ki Bondit oldalra. Arra fog beleér. Beware. Igen, be is ért. Azt mondom, hogy nem is hallnak. Hol majd a pokizzál? Nagyon hátul. Én meg közben befutottam ide. 18. four, three, two, one. Tehetsz most. Beware. Így, bazd meg, remélem, hogy nem a hasához értem, csak a feromonhoz. Nirox, azt sem tudom, te hol vagy. Meg vagy. Menjünk Zoltán. Three, Ment az evom. two, one. Jó, és akkor innentől újra Beware. ismétlünk, ugye? Buzi. Most mi fókuszon van, nem? Ja, vagy Igen. Jó, századot magában. hasához ne érjél, és nem sokára át fog menni. Four, three,
two, Hát tudja valaki más helyettem venni a időt? Vagy tényleg vegyem én? Vegyed te, vagy vehetem én is. Itt vagyok. Rábíztam egyet. Menjen a BL. Hát, Még nem olyan, átment. átment. Jó, akkor menjen. Jó, nem kell nagyon messzire menned, csak annyi a lényeg, hogy ne rakd alánk ezt a szart. Itt vagyok körül, megjöttetek. Visszaért a rally. Jó, a legelső ember azt tudja majd venni a szókot? Bocsánat, A tank. nem. Helyne. Heiner Road, mikor jár le a cucc? 44 szek. Jó, akkor át fogom venni, én csak szólj. Hát jöhet. 18-on vagyok. Jó, akkor átadom, te meg menj be. Raktam rád a izét. Jó, lekaptam elvileg. Következő crashnál kijön. Elvileg ez én tájdom lesz majd. Hú, akkor várjál, mert nekem van aurám. Jó. Nekem is lesz így. Jó, de elmegy az én aurám. Mindjárt lejárok, káosz. Jó, oké, akkor majd veheted át. Vigyázzatok innen, mert... Van. 30 szek a berzer. Akkor toljátok neki. Ne érjetek Heinerhez, annyi a lényeg. Ha van kint láb, azt is ütötetek Igen, amúgy. most már ne. Már 3% innentől már csak a boss. Vissza. Szép. Hát az magát.